Sziasztok! Ez a Workmania, én Tamás vagyok, és ebben a videóban azt fogom elmesélni nektek, hogy hogyan kaptam $300 a Google-től azért, hogy ne hordjam az órájukat. A sztori nagyon érdekes, 2017-ben kezdődött, 2017 óta gyártotta a Google, illetve akkor még a Fitbit Ionic okosóráját. Ugye itt az amerikai okosóra piacról beszélünk, ahol nem sok valódi nagy szereplő van, gyakorlatilag az Apple és a Fitbit uralja az egész piacot, hogyha lehet ezt mondani. Az Apple a saját okosórájával, az Apple Watch-sal megy, a nagy ellenfél, a Google pedig sokáig gondolkodott és dolgozott azon, hogy létrehozzon egy saját okosóra. A saját okosóra platformot valószínűleg nem akartak fejleszteni, a Wear OS az, ha nem is zsákutca volt, de minden esetre látszott, hogy nem az lesz a fejlődésnek az iránya a részükről. Úgyhogy egy huszárvágással felvásárolták az Apple-nek és gyakorlatilag saját maguknak is a legnagyobb konkurenciáját, a Fitbitet. A Fitbit már elég régóta gyártott okosórákat, eljutottak egy elég komoly szintre. Ugye ez az órájuk volt, az Ionic az, amelyik gyakorlatilag az előtte lévő Fitbit modellekhez képest egy komoly minőségi ugrás jelentett. És ez az óra az egyébként, amelyik a mai napig minőségre gyakorlatilag tudja hozni ugyanazt a szintet, mint mondjuk egy Apple Watch. Árban is egyébként a megjelenésekor körülbelül azon az árszinten volt, ez megjelenésekor ilyen 100-110 ezer forintba került, $300 az USA-ban. Ami miatt most ez a mostani sztori elkezdődött, az egy érdekes hozzáállás az amerikaiak részéről. Nem tudjuk pontosan a mai napig se, hogy ez egy hack volt a Google-től, vagy pedig valóban megijedtek attól, hogy problémáik lehetnek. Ugyanis a történet arról szólt, hogy több mint 100, közel 200 felhasználó jelezte azt, hogy a Fitbit Ionicnak, aminek egyébként 2020-ban leállították a gyártását, tehát 2022 elején ez már azért egy közel két éve kifuttatott modell volt. Tehát közel 200 felhasználó jelezte azt, hogy ennek az órának az akkumulátora használat közben túlmelegedett, és megégette a kezüket. Most a Google elkerülendő az Amerikában egyébként rettenetes méreteket öltő csoportos kártérítési pereket és hasonlókat, úgy döntött, hogy visszavásárolja az összes Fitbit Ionic óráját az eredeti árán. Tehát a Fitbit küldött ugye most hol a Google-ről, hol a Fitbitről beszélek, de ennek az az oka, hogy a Google a Fitbit tulajdonosa, tehát amikor a Fitbitről beszélünk, akkor igazából a Google-ről beszélünk. Viszont az e-mailt, aki küldte, az a Fitbit volt. A Fitbit küldött egy e-mailt nekem február környékén, 2022-ben idén, amiben azt írták, hogy történt ez a sajnálatos esemény, úgyhogy ha gondolom, akkor nagyon szívesen visszavásárolják az órát, refundot fognak küldeni, tehát visszatérítést fognak küldeni, amiben az órának a teljes Amerikában érvényes vételárát $299, egyszerűség kedvéért legyen $300, $300 fognak visszautalni nekem, abban az esetben, ha vállalom azt, hogy az órát azt nem kell visszaküldenem nekik, hanem szabályosan megsemmisítem, elektronikai hulladékgyűjtőbe viszem, vagy bármit csinálok vele, de mindenképpen megsemmisítem, és nem fogom tovább hordani, illetve használni. Most itt a megsemmisítés az még nyilván várat magára, de hordani és használni egyébként nem lehet az órát. Azt is elmondom rögtön, hogy miért. A folyamat viszonylag egyszerű volt, egy weboldal címet küldtek, ahol egy formot kitöltve gyakorlatilag 5 perc alatt fölvették a fontosabb adatokat, e-mail címmel azonosítják a Fitbit, minden egyes Fitbitet hozzákötik egy Fitbit accounthoz, ami egy e-mail címhez kapcsolódik. Ennek alapján beazonosították, hogy melyik az én órám, és miután elfogadtam a feltételeket, a $300 visszatérítést, illetve pluszban még egy 40%-os kedvezményt a következő Fitbitre, ha még egyszer úgy döntök, hogy Fitbitet vennék, így miután elfogadtam ezeket a feltételeket, miért ne fogadtam volna egyébként el? Bár az órában nem volt semmi probléma, de azért már akkor is ez egy kifutott modell volt, és hát milyen, aki órákkal foglalkozik, szeretne mindig egy újabbat, még újabbat, még újabbat. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy akkor csináljuk végig ezt a folyamatot. Beadtam a kérelmet, körülbelül azonnal meg is érkezett a elbírálás, illetve kellett még egy azonosítást végrehajtani. Ezt megcsináltam, és gyakorlatilag azon a napon el is indult egy körülbelül ilyen 2-3 hétre ígért folyamat, aminek a vége az lesz, hogy PayPal-on keresztül, és csak PayPal-on keresztül visszatérítik a vételárat. Itt a 2-3 hétről annyit, hogy
a második héten megérkezett a vételár, illetve megérkezett egy kedvezményes lehetőség. Létrehoztak a webshopon belül egy kisebb webshopot, ahol néhány modellt lehetett megvenni 40% kedvezménnyel, és ajándékszíjat adtak minden egyes vásárláshoz. És az ajándékszíjakról azt kell tudni, hogy azért a Fitbitnél ezek 30-40-50 dolláros tételek, tehát bár lehet kínai szíjakat is venni hozzá, de azért a gyári szíjaknak a minősége az lényegesen magasabb, úgyhogy az még azért egy elég komoly érték. Úgyhogy mit csináltam én? Kértem a visszatérítést, az órát egyébként deaktiválták, tehát itt van, föl lehet tölteni, nagyon szép, nagyon jó, jól néz ki, de már nem szinkronizálja az időt. A pulzus még méri, a lépéseket még méri, de egyébként gyakorlatilag semmire nem jó mutat a többi óra között, illetve nyilván majd a feltételeknek megfelelően előbb-utóbb egy elektronikai hulladékgyűjtőben fogja végezni, reméljük. Mi történt ezután? A 40% kedvezménnyel és a visszatérítéssel rendeltem egy másik Fitbitet, méghozzá egy Fitbit Charge 5-ös modellt. Ez most a legújabb Fitbit modell, megmutatom ezt is, ez a karpánt méretű modell, aktuális sárga-kék színben, és igazából nekem ez azért kellett, mert ugye órát állandóan hordok, most is van rajtam, tehát ezt, hogyha rám jön, hogy hordjam óra mellé, és akkor föl tudom menni a másik kézre, nem zavaró. Futáshoz, biciklizéshez, amikre én használom ezeket az órákat, ahhoz pedig gyakorlatilag mindegy, hogy mekkora óra van a kezemen, vagy milyen értesítésekkel, ilyesmikkel én általában órákon nem szoktam foglalkozni, sőt futás közben kifejezetten zavarna, akár a telefoncsörgés, akár az értesítések. A többire pedig teljesen ugyanazt tudja ez az óra, sőt most már egy picit többet is, hiszen EKG-ra is képes. Tehát teljesen ugyanazt tudja, mint bármelyik okos óra, csak ekkora a kijelzője, de ha nem ez a nyári fehér szív van rajta, hanem egy fekete, akkor abszolút egy fekete ilyen fitness karpánt, vagy nagyjából így hívják ezeket, ez lesz belőle. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy mivel korábban a Fitbittel nem volt problémám, illetve ami volt probléma, azt nagyon rugalmasan és gyorsan megoldották, ezért úgy döntöttem, hogy továbbra is vállalom a Fitbitet, nem beszélve arról, hogy azért a 40%-os kedvezmény és a visszatérítés együtt még mindig pozitív szaldót hozott erre az egész sztorira. Úgyhogy lehet mondani, hogy az óra rossz befektetés, az okos óra nagyon rossz befektetés, de hogy ez a Fitbit Ionic, ez nagyon jó befektetés volt, az biztos. Ami még szintén fontos, hogy az óra mellé, és ezért is van most rajta fehér szíj, lehetett rendelni még egy rakás tartalékszíjat. Hát éltem is a lehetőséggel, és egészen ameddig engedte a shop, addig rendeltem hozzá tartalékszíjakat. Ugye kiindulva abból, amit mondtam, hogy a Fitbitnek a gyári tartalékszíjai azért 30-40 dollártól indulnak. Egyébként nagyon jó minőségűek, nagyon kellemes, nagyon puha, nem színeződik el, ha bekaszolódik is simán lehet mosni, tehát tényleg egy nagyon jó minőségű szíj. Azért 30-40 dollár forintra lefordítva az azért nem kevés, főleg, hogyha többet is akarsz venni, de így ebben az esetben még azért ezzel is egy picit tudott abba az irányba terelni a Fitbit, hogy rendben, akkor legyen a régi Fitbit helyett egy új. Úgyhogy Fitbitre föl egy nyugodt szívvel merem ajánlani bárkinek, nem azért, mert visszatérítették az Ionicnak az árát, hanem azért, mert azért volt Ionic, és azért lett utána Charge 5-ös is, előtte egyébként volt már elég sok Fitbit, mert egy jó, megbízható, használható, most már nagyon jól működik az app is, nagyon jól működik a szinkronizálás is, tehát most már mindennel jól működik, ez régen nem feltétlenül volt így, de azért látszik, hogy kézbe vette a Google és jó irányba haladnak. Úgyhogy ez volt a sztoria annak, hogy miért fizetett a Google nekem 300 dollárt azért, hogy ne hordjam az óráját. Érdekes sztori, hogyha tudtok valami hasonlót, vagy van esetleg ehhez kapcsolódó élményetek, akkor nyugodtan videó alatt írjátok meg kommentben. Köszönöm, hogy megnéztétek, ne felejtsetek el feliratkozni. A jövőben fogok jönni TikTokon is, itt is, mindenhol videókkal, remélhetőleg egy kicsit sűrűbben. Sziasztok! Ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni most!